Sziasztok, én Martinszki vagyok, és ez a következő Sky PvP sorozat, amiben folytatjuk a PvP-t. Igen, most nincs itt velem Áki, ez azért van, mert nem volt itthon, mert kiránduli vannak az osztályával. Elnézést, hogy igen. És akkor szerintem induljunk is. Tehát elrakom. Magamra dobom. Go. Így. Na, azt szerettem volna mondani, hogy ugye Ákinak a YouTube csatornát múltkor, tegnap, ugye amikor elkezdtem videózni vele, így vele, na, akkor kezdte ő nagyon. Maga a izés neve Gameplay Viziló, vagy Viziló Gameplay. Benne OP-zte kaki. Persze. De Sida úrik, hát ezt nem személyz, és most nagyon béna vagyok. Próbáljunk szerencsét. Na nézzük. Éhezők vitaminja. Na jó van, most nincs nagyon szerencsém. Na így, akkor szerintem próbáljuk meg újra harcolni. Ti, így. Olyan, hogy van 3-szoros fejférzet. Yeah. Én nekem gatyak, én akkor a gombához megyek. Aha, akkor azt tudtam lenyiszteni. Akkor menjünk inkább erre. Ez most nem ilyen 15-20 perces videó, hanem picit kevesebb, mert ilyen... Mit a gatyát? Menjünk is. Folytassuk utunkat. Így. Bum, bum. Na, azt akartam még mondani, hogy ugye mindenem van, segítség. Én ide. Mindjárt meghalunk, de jó. Nem. Akkor inkább visszamegyünk a spawnra, mert nem akarok meghalni. Ugye az ezelőtti videóban még készülök máma. Ha az Áki, hogyha rá fog érni, akkor majd vele ugyanígy egy ilyen Skype PvP-re, amiben már megint fog szerepelni Áki. Te itt bántani akarsz engem. Na mindegy. Na, még azt is akartam mondani, hogy ugye itt még ez a skinem van. Ez a régi skinem, majd most fogom megváltoztatni újra. Ezt akartam mondani. Köszöntem. De ezzel valamelyik videó előtt enchantoltam full diákat. És köszöntem. Én tudunk egy kaját is kivenni. Na most van esélyünk. Kivesszük a fóliát majd, és megöljük. Fú, de megijedtem.
akkor inkább nem ezzel tökölünk, hanem ide feljövünk. Itt. Gyors szedünk egy diakardot, így. Nem sokára lesz egy room tour videó is. Már valaki nagyon várta, aki fel van iratkozva, így felhívott, mert megvan a telefonszáma, felhívott, hogy már legyen room tour, és ti kérésetre meg fogom csinálni a room tourt. Nincs nagy szobám, egy ilyen nem tudom hány lépésnyi széles, mert tesóm, egy szobánk volt először a tesómmal, de elfeleztük, úgy feleztük el, hogy egy falat raktuk a szoba közepére, és ugye így, és nekem most már nagyon kicsi szobám. Na, ott van a diacipő, itt, ez kis egyet, így, itt is ugyanúgy 250 dolcséért van. Az ezelőtti videóbe, amikor Piggy az Ákossal játszottam, akkor véletlen azt mondtam, hogy azt mondtam, hogy ez már a második Skype PvP rész, de nem, az az első volt, ezért elnézést is kérek. Ugye akinek már van 2 videója fent a YouTube csatornán, van rajta egy PvP, ugye velem, meg egy hardcore. Nekem ugye már 12 videóm van, 5 hardcore rész, 2 PvP, ezzel lesz 2 PvP, Skymob, egy Build Battle, 2 Jago, azzal megint fogok folytatni, megint folytatom. Most fogok, lehet már mondtam, már elfelejtettem, most fogok új mikrofont venni, egy Aula Gaming mikrofont, ha jól tudom a nevét, de ne ilyen normális, most egy ilyen kis hibrid Acme-s mikrofonom van. Ezt csak azért szeretném, hogy elkezdem videózást, ezt tudom, és ha már úgy van, beszerzek egy jobbat. Na, itt is vagyunk a Melvértnél, vettünk megint egy ilyet, ide beírjuk a song. És akkor folytatnám is tovább a szót. Én nem csak Piggyvel, Ákival fogok PvP-zni így együtt, hanem több haverommal is, el is mondom a nevüket. Barnival, Danival és Rolival, meg ugye Piggyvel, de nem hiszem, hogy hátulról előbb, mikor lehívom a sárkányt, sárkány, így per kit Gian, nem Gian, így, és per kit rend. Így lehívtuk a cuccaimat. Így kell egy szuper erőital a 3 percig, ugye. Szerintem menjünk is. Így. Így. Mehetünk is harcolni, megöljük, akit gombán esett le, ezeket az anyukádat mesibek, de anyukádat ősz, ennyi, mindjárt meghaltok, de milyen double click-es egeretek van az anyukátokat már. Beopézünk az anyukádat. Az anyukátokat már erős kardotok van, mint az állat.
De ne lök én már ki, és elkopik persze a kardom az anyukátokat. Anyukát. És le fognak lökni, érted? Akkor én inkább most megyek, mert elkapott a kardom. És persze, hogy leütnek az anyukátokat már. De anyátokat. Istenem, na, látod milyen nubok? Látjátok milyen nubok? Így. Szerzünk egy gatyát, meg egy cipőt. Lov. Na mindegy. Na. Lassan el is érkezik ez a videó. Ez nagyon rövid lesz szerintem most. Nem hosszú videó, most igen, ilyen nagyon rövid videóval készültem. Szerintem visszamegyünk a spawnra, és akkor ott el is érkezne ennek a videónak is a vége. Sziasztok, én Martinszki voltam. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!